A 1305. év nyarának forró augusztusi levegője szinte mozdulatlan át London utcái fölött, amikor a város népe felkelt, hogy tanulja legyen valaminek, ami örökre belevésődne majd a történelem testébe, mint egy sebhely, amely sosem gyógyul be teljesen. A napfénye aranyszínűre festette a fatemplomok tornyait, és a piacok hangos zsivaja már reggel óta betöltötte a szűk, kanyargó sikátorokat, ahol az élet minden pillanatban örvény lett a nyomorúság és a túlélés között. A levegő tele volt a frissen sült kenyér illatával, amely keveredett a lótrágya émeítő szagával, a verejtékkel átitatott emberi testek bűzével és azzal a finom, de félreérthetetlen árnyalattal, amelyet csak egy óriási, lélegző város képes teremteni. Az emberek arccal lefelé néztek a földre, ahogy átsiettek a fapallók között, amelyek a sáros úttesten keresztül vezettek, mert tudták, hogy ezen a napon valami más történik majd, valami, ami túlmutat a mindennapi létezés keretein. Kedves néző, ellenőrizd, hogy még mindig fel vagy-e iratkozva a csatornára. Néha az előfizetés automatikusan megszűnhet. Legyél tag, hogy hirdetésmentes tartalmakhoz férj hozzá, és támogasd projektjeinket egy Valeóvel. Írd meg kommentben, melyik városból hallgatsz minket, és mennyi az idő helyben. A Westminster Hall óriási kőfalai között, ahol a hatalom és az igazságszolgáltatás látszata egyesült, egy férfi állt béklyókban, akinek a neve már régóta visszhangzott Anglia és Skócia határain túl is. William Wallace, a skót lovag, aki merészelte felvenni a harcot az angol koronával, aki merészelte azt hinni, hogy egy nép képes lehet megszabadulni a láncaitól, most ott állt azok előtt, akik elítélni készültek. A terem falait vastag gyertyák fénye világította meg, és az árnyékok furcsán nyúltak el a hideg kövön, mintha élő lények lennének, amelyek figyelik az eljárást. Az ítélőszék előtt álló férfi arca nyugodt volt, majdnem természetellenes nyugalommal, amely zavarba ejtette azokat, akik várták, hogy a rettegést vagy a könyörgést lássák benne. Wallace szemei, amelyek mélybarnák voltak, mint a skót felföld tőzeglápjai, egyenesen néztek előre, nem hunytak le, nem kerestek menedéket a pillantásokban. Tudta, hogy mi vár rá, tudta pontosan, mert Longshanks Edward, Anglia királya, nem a megbocsátás vagy a kegyelem híve volt. A levegő súlyos volt a feszültségtől, tele a kihangzatlan szavak és a kinyilatkoztatott ítélet előtti végtelen csend súlyával. A bírók sorban ültek, hosszú vörös és fekete köpenyeikben, amelyek alatt a hatalom minden színe és árnyalata rejtőzött. Amikor az első bíró felállt, hogy felolvassa a vádiratot, a hang visszhangzott a térben, hullámzott a falak között, mint egy síró folyó, amely visszatartja a haragját. Árulással vádolták Wallace-t, azzal, hogy fellázadt a király ellen, akit soha nem ismert el urának. Vádolták azzal, hogy templomokat égetett fel, hogy gyilkolt angol férfiakat, nőket és gyermekeket, hogy megtámadta az angol koronát akkor, amikor az békét akart hozni a zord északi földre. De Wallace nem remegett meg, nem roskadt össze a vádak súlya alatt. Amikor lehetőséget kapott, hogy megszólaljon, a hangja nyugodt volt, majdnem filozofikus a mélységében. Azt mondta, hogy nem lehet áruló egy olyan királyhoz, akinek soha nem tett hűségesküt. Azt mondta, hogy Skócia népe szabadon született, és szabadon kell élnie, és hogy egyetlen király sem veheti el ezt a jogot azáltal, hogy egyszerűen kijelenti, hogy övé a föld. Szavai nem változtattak semmit, mert az ítélet már régóta meg volt hozva, de azok, akik hallották, tudták, hogy valami mást hallottak, valami olyat, amit a hatalom nem tud elhallgattatni teljesen, még a halál után sem. Az ítélet kimondása gyors volt, szinte rituális a pontos megfogalmazásában. Wallace-t ítélték, hogy kötözzenek egy hurkolóra, amelyet lovak húznak majd végig London utcáin, hogy akassák fel nyakánál fogva, de ne hagyják meghalni, hogy hasítsák fel a hasát élve, hogy égessék el a beleit a szeme láttára, hogy vágják le a fejét és szabdalják 4 részre a testét, hogy a darabjait küldjék szét Skócia 4 sarkába, figyelmeztető dzselként mindazoknak, akik még fontolgatnák, hogy ellenszegüljenek az angol hatalomnak.
Ez nem volt egyszerű kivégzés. Ez az emberi méltóság teljes megsemmisítésének a terve volt, egy nyilvános színjáték, amelyet gondosan megterveztek arra, hogy ne csak egy ember életét oltsa ki, hanem hogy megsemmisítse az általa képviselt eszmét is. A középkori Angliában a hazaárulás bűne volt a legszörnyűbb minden bűn között, mert nem csupán a királyt támadta meg, hanem magát az isteni rendet is, amely szerint a király Isten helytartója a földön. És ezért a büntetésnek is tükröznie kellett ezt a szörnyűséget, többnek kellett lennie, mint egyszerű halálos ítéletnek. 3-szoros halálnak nevezték, vagy isteni mészárlásnak, és Valace lett volna a legismertebb áldozat ebben a korszakban, egy példa, amelyet generációkon keresztül emlegettek volna. Amikor Valaceté kivezették a Westminster hallból, a délutáni nap már magasan állt az égen, és a forróság majdnem elviselhetetlenné tette a levegőt. Őrök kísérték mindkét oldalról, nehéz láncok csörgése kísérte minden lépését, és az emberek, akik az utcákon gyülekeztek, elkezdtek beszélni hozzá, kiabálni neki, káromkodni, köpködni. De Valace arca nem változott. Nem nézett vissza senkire, nem válaszolt a sértésekre, nem kért kegyelmet, nem sírt. Ez a nyugalom még inkább feldühítette a tömeget, mert ők valami mást akartak látni, valami félelmeset és megalázottat, valamit, ami megerősíti azt a hitet, hogy a hatalom mindig győz, hogy az ellenállás hiába való, hogy a lázadás csak szenvedéshez vezet. De Valace nem adta meg nekik ezt az elégtételt. Ahogy haladt a keskeny sikátorok között, ahol a házak szinte összeértek a fejek felett, és ahol az árnyékok sötétek és hidegek voltak még a nyári hőségben is, egy különös csend telepedett a levegőbe, egy csend, amely hangosabb volt, mint bármelyik kiáltás. Azok, akik közelebb álltak hozzá, és akik látták az arcát, elkezdtek suttogni egymás között, mert valami furcsát láttak benne, valamit, ami nem volt félelem vagy megbánás, hanem valami más, valami, ami talán békének tűnt, vagy talán egyszerűen csak annak a tudatának, hogy amit tett, az helyes volt, és hogy az, ami most történik vele, nem változtatja meg ezt az igazságot. A hurkoló, amelyre Valaceté kötözték, egy durva faszerkezet volt, amelyet arra terveztek, hogy a testet a földön tartsa, miközben lovak húzzák előre. Ez nem volt gyors utazás. A cél az volt, hogy minden egyes kő, minden egyes egyenetlenség a földön fájdalmat okozzon, hogy a test vérezzen, hogy a bőr felhorzsolódjon, hogy a test kimerüljön és legyengüljön, mielőtt még elérnék a kivégzés helyét. Valaceté meztelen testtel kötözték a hurkolóra, amely egy újabb megalázás volt, egy módja annak, hogy megmutassák, hogy ez az ember, aki lovakként és vezetőként állt a népe előtt, most nem több, mint egy állat, amelyet a vágóhídra visznek. Amikor a lovak elkezdtek húzni, és a hurkoló elkezdett mozogni a földön, Valace érezte, ahogy a fa durva felülete belevág a hátába, ahogy a kövek és a szilánkok belevágnak a bőrébe, ahogy minden egyes mozdulat fájdalmat okoz, amely hullámokban terjed végig az egész testén. Az út Westminster halltól Smithfieldig majdnem 6 mérföld volt, és ezt az utat lassan kellett megtenni, hogy minél többen lássák, hogy minél többen emlékezzenek. A lovak patáinak kopogása a kövön, a tömeg kiáltásai, a szél, amely végig söpört az utcákon és magával hozta az istállók és a nyitott csatornák szagát, minden egyes érzék élesen tisztában volt azzal, hogy mi történik. London utcái ebben a korban tele voltak élettel és halállal egyaránt. A piacok, ahol a kereskedők árulták a friss zöldségeket, a húst, a halat, közvetlenül szomszédosak voltak azokkal a helyekkel, ahol a betegek és a haldoklók feküdtek, ahol a pestis és más betegségek szabadon jártak. Az emberek megszokták a szenvedést, megszokták a halált, és ezért a nyilvános kivégzések nem voltak ritkák, de mégis mindig vonzották a tömeget. Volt valami a közös szenvedés megtekintésében, ami egyesítette az embereket, ami lehetővé tette számukra, hogy elfelejtsék saját nyomorúságukat egy rövid időre, miközben mások kínját nézték. De Valace kivégzése más volt. Ez nem egy közönséges tolvaj vagy gyilkos halála volt. Ez egy ember halála volt,
akiről legendák születtek, akiről dalokat énekeltek a skót bárokban, aki legyőzte az angolokat Stirling hídjánál, aki Skócia gyámjává lett. És most ez az ember itt feküdt egy hurkolón, és vérzett az utcák kövein, miközben London népe nézte. Néhányan, akik a tömegben álltak, érezték, hogy valami nincs rendben ezzel, hogy ez túl sok, hogy még egy ellenség számára is túl kegyetlen. De mások, akik még jobban gyűlölték a skótokat, akik elvesztették rokonaikat a határvidéki harcokban, újjongtak és kiabáltak és élvezték minden pillanatát ennek a spektákulumnak. Amikor a hurkoló elérte Smithfieldet, a nap már kezdett lenyugodni, és a fény aranyszínű és vörös árnyalatokat vetett az égre. Smithfield egy nyílt tér volt a város falain kívül, amely eredetileg piactér és vásártér volt, de amely idővel egyre inkább kivégzések és nyilvános büntetések helyszínévé vált. Itt már felállítottak egy akasztófát, egy magas faszerkezetet, amely fenyegetően emelkedett a levegőbe. Körülötte rengeteg ember gyűlt össze, talán több ezer, akik különböző társadalmi rétegekből jöttek. Voltak nemesek, akik lóháton ültek és távolról nézték az eseményeket, voltak kereskedők és kézművesek, akik abbahagyták a munkát, hogy részt vegyenek ebben a látnivalóban, voltak koldusok és tolvajok, akik a tömeg zűrzavarában keresték a lehetőséget. Az éles embertömeg szaga keveredett a lovak és a nyitott tüzek szagával, és a levegő tele volt kiabálással, beszéddel, nevetéssel, sírással. Ez volt a középkori London legnagyobb színháza, ahol az élet és a halál találkozott a legnyersebb formában. Valaceté levették a hurkolóról és felállították, bár alig tudott állni a kimerültségtől és a fájdalomtól. A teste csupa vér volt, a bőre felszaggatva és véres, a haja tele volt porral és szennyel. De még mindig nem kért kegyelmet. Még mindig nem sírt. Szemei még mindig nyitva voltak, és nézték az akasztófát, amely előtte állt. A kivégzés módszere, amelyet hamarosan alkalmaztak, egy pontosan kidolgozott folyamat volt, amelyet generációkon keresztül tökéletesítettek. Először Valaceté felakasztották a nyakánál fogva, de csak addig, amíg majdnem elájult, nem addig, amíg meghalt. A kötél szorította a nyakat, összenyomta a légcsövet és a nyaki verőereket, és Valace érezte, ahogy az élet kezd kiszivárogni belőle, ahogy a látása kezd elsötétülni, ahogy a fülében zúgás kezdődik. De amikor már majdnem elvesztette az eszméletét, a hóhér levágta a kötelet, és Valace zuhant a földre, levegő után kapkodva, köhögve, remegve. Ez volt az első szakasz, amely arra szolgált, hogy megtörje a testét, de életben tartsa. A tömeg üvöltött, némelyek örömmel, mások undorral, de senki sem fordult el. Mindannyian nézték, mert tudták, hogy ez még csak a kezdet. Valace mellkasa görcsösen emelkedett és süllyedt, ahogy próbált levegőt venni, és az arca vörös volt a fulladástól. De az executioner nem várta meg, hogy teljesen magához térjen. Nem volt idő pihenésre, nem volt idő összeszedni magát. A következő szakasz azonnal kezdődött, és ez volt az, amely minden érzéket próbára tett. Valaceté lefektették egy asztalra, amely közvetlenül az akasztófa mellett volt felállítva. 4 ember tartotta le, mindegyik egy végtagot, hogy ne tudjon mozdulni, hogy ne tudjon ellenállni. A hóhér, aki fekete ruhát viselt és akit úgy képeztek ki, hogy ezt a munkát a lehető leghatékonyabban végezze, előhúzott egy hosszú kést, amelyet kifejezetten erre a célra készítettek. A tömeg elcsendesedett egy pillanatra, egy feszült csendé, amely tele volt a várakozással. És akkor a hóhér elkezdett vágni. Először Valace nemi szerveit vágta le, egy gyors, de rendkívül fájdalmas mozdulat, amely olyan kiáltást váltott ki Valaceből, amely minden embert megremegtetett, aki hallotta. Ez nem volt emberi hang. Ez valami más volt, valami primitív és tiszta, a fájdalom legtisztább kifejeződése, amely túlmutat a szavakon, túlmutat a gondolatokon. A hóhér a levágott részeket azonnal a tűzbe dobta, amely ott égett az asztal mellett,
hogy Vallace láthassa, hogy tudja, mi történik a testével. A szag, amely felszállt az égő hústól, émeítő volt, édeskés és keserű egyszerre, és sok ember a tömegben elfordult, nem bírva tovább nézni. De Vallace szemei még mindig nyitva voltak. Még mindig nézte, amit csinálnak vele, még mindig tudatában volt mindennek, mert ez volt az egész lényege ennek a büntetésnek, hogy tudatában legyen, hogy érezze, hogy szenvedjen, hogy minden pillanatot megéljen, amíg csak lehet. De a borzalom nem ért véget itt. A hóhér ezután felhasította Vallace hasát, egy hosszú, mély vágással, amely a mellkastól az alsó haséig tartott. Vallace kiáltása ismét áthatolta a levegőt, de most már gyengébb volt, rekedt, mert a teste kezdte elveszíteni erejét, a sok és a fájdalom kezdte elárasztani az idegrendszerét. A hóhér kezei véresek voltak, ahogy benyúltak Vallace testébe és elkezdtek kihúzni mindent, ami benne volt. A beleket, a májat, a gyomrot, az összes belső szervet, amely addig működött és életben tartotta ezt az embert. Vallace érezte minden egyes mozdulatot, érezte, ahogy a kezek körül jártak benne, ahogy kihúzzák belőle az életét, szó szerint. A fájdalom olyan intenzív volt, hogy már nem is volt fájdalom, hanem valami más, valami, ami túlmutat az emberi tapasztalaton. Ez volt a teljes megsemmisítés, a test és a lélek teljes feldarabolása. A beleit, amint kihúzták, azonnal a tűzbe dobták, és Vallace kénytelen volt nézni, ahogy a saját testének részei égnek, ahogy a füst felszáll és eloszlik a levegőben. A szaga belemart az orrába, a torkába, és érezte, hogy a gyomra összeszorul, bár már nem volt gyomra, amely összeszorulhatott volna. Ez volt a paradoxon, ez volt az őrület ebben a helyzetben, hogy a tudat még mindig működött, még mindig érzékelt, még mindig próbált megérteni valamit, ami már régen túllépett az értelem határain. A tömeg reakciója vegyes volt. Némelyek, akik a legközelebb álltak, elágyultak a látvány és a szag hatására. Mások, akik hátrább álltak, továbbra is nézték, hipnotizálva a horror által. Voltak olyan asszonyok, akik zokogtak, olyan férfiak, akik némán álltak, olyan gyerekek, akik nem értették, mit látnak, de akik tudták, hogy valami szörnyű történik. A kivégző tiszt, aki felügyelte az egész folyamatot, nyugodtan állt az oldal mellett, arca kifejezéstelen, mert ő már látott ilyet korábban, és ő tudta, hogy ez a munkája, hogy ez az, amit a törvény megkövetel. De még az ő szemében is volt valami kétség vagy talán csak fáradtság, mert még a legkemény ember sem tudta teljesen figyelmen kívül hagyni azt, ami itt történt. Azt, hogy egy embert így szétszednek, így megaláznak, így megsemmisítenek. De a parancs volt, és a munka folytatódott, mert nem volt menekvés, nem volt megbocsátás, nem volt megálló ebben a gépezetben, amely elindult. Vallace tudata egyre inkább elhomályosodott, de még nem halhatott meg. A test csodálatos módon képes életben maradni még akkor is, amikor úgy tűnik, hogy már minden veszve van. A szív még mindig vert, bár egyre gyengébben, a tüdők még mindig próbáltak levegőt venni, bár már alig volt levegő, amit belélegezhettek volna. Vallace szemei elkezdtek leragadni, a látása elmosódott, és az egész világ lassan egy fájdalmas ködbe veszett. De még ebben a pillanatban is, amikor a halál már szinte elérte, volt benne valami, ami nem adta fel, valami, ami nem akart elhagyni ezt a világot anélkül, hogy ne látta volna be, hogy amit tett, az értelmes volt. Az eszméje, amiért harcolt, a szabadság, amiről beszélt, nem halt meg vele. Mások folytattál majd, mások emlékeznek majd, és talán, valahol a jövőben, Skócia valóban szabad lesz. Ez volt az a gondolat, amely még mindig ott volt, valahol mélyen a fájdalom és a sok alatt, egy apró szikra, amely nem aludt ki teljesen. Végül, amikor a hóhér úgy döntött, hogy elég volt, amikor Vallace teste már annyira megsemmisült, hogy már nem lehetett tovább menni, felemelte a baltáját és egy gyors mozdulattal levágta Vallace fejét. A hang, amit a balta csapása okozott,
tompa és végleges volt, és Wallace tudata végre megszűnt, végre vége lett a szenvedésnek. A feje a földre gurult, és a teste, amely már csak egy csonka, vérzó tömeg volt, ott maradt az asztalon. A tömeg egy pillanatra teljesen elcsendesedett, mintha kollektív levegővétel lett volna szükséges ahhoz, hogy feldolgozzák, amit most láttak. Aztán lassan elkezdtek beszélni, suttogni, kiabálni, és a zaj ismét visszatért, de most más volt, mélyebb, súlyosabb. Sokan érezték, hogy valami rosszat tettek, hogy részt vettek valamiben, ami túllépett minden határt, ami nem volt igazságszolgáltatás, hanem bosszú, ami nem volt rendfenntartása, hanem kegyetlenség bemutatása. De a kivégzés még nem ért véget. A végső szakaszban Wallace testét 4 részre vágták, ahogy azt az ítélet előírta. Minden egyes részt külön csomagoltak és el fognak küldeni Skócia különböző részeibe, Newcastle-be, Berwickbe, Stirlingbe és Perthbe, ahol nyilvánosan kiállítják majd, hogy mindenki láthassa, hogy ez történik azokkal, akik ellenszegülnek az angol hatalomnak. Wallace fejét pedig kátrányba mártották, hogy megóvják a bomlástól, és majd egy tüskére tűzik London hídján, ahol minden belépő és kilépő látni fogja. Ez volt a végső megalázás, a végső üzenet, hogy még a halálban sem volt nyugalom, még a halálban sem volt méltóság. Wallace teste, amely egykor erős volt és büszke, amely egykor vezetett hadakat és győzött csatákat, most csak egy figyelmeztetés volt, egy szimbólum, egy részlet abban a nagy gépezetben, amely a hatalmat fenntartotta. Azok, akik ott voltak Schmidtfielden azon a napon, sosem felejtették el, amit láttak. Némelyek évek múlva is rémálmokat kaptak, képtelenek voltak elfogyasztani húst, mert az mindig felidézte számukra azt a napot. Mások, akik szkeptikusabbak voltak, kezdték megkérdőjelezni, hogy valóban helyese, amit az angol korona csinál, hogy valóban igazságos-e ez a rendszer, amely ilyen módon pusztít el embereket. Wallace kivégzése, amely egy embert akart megsemmisíteni, valójában egy mozgalmat teremtett. A skót nép, amikor meghallotta, hogy mi történt Wallacevel, nem rettegésbe esett, hanem dühbe. Nem feladta a harcot, hanem folytatták. Robert T. Bruce, aki később Skócia királya lett, Wallace halálából merített erőt, és folytatta a harcot az angol uralom ellen. És végül, évekkel később, Skócia elnyerte a függetlenségét, nem azért, mert egy ember feladta az életét, hanem azért, mert az egy ember megmutatta, hogy van valami, ami fontosabb az életnél, és az a szabadság. A középkori világ olyan volt, ahol a halál mindennapos volt, ahol a kegyetlenség természetes részét képezte az életnek. De még ebben a világban is voltak határok, voltak olyan dolgok, amelyek túlmentek azon, amit az emberek elfogadhatónak tartottak. Wallace kivégzése egy ilyen esemény volt, egy olyan pillanat, amely megmutatta, hogy a hatalom milyen messzire hajlandó elmenni, hogy fenntartsa magát, de amely ugyanakkor azt is megmutatta, hogy az emberi szellem nem pusztítható el teljesen, még a legszörnyűbb körülmények között sem. Wallace nem kért kegyelmet, nem sírt, nem könyörgött, mert tudta, hogy amit tett, az helyes volt, és hogy az, amit most csinálnak vele, nem változtatja meg ezt az igazságot. És ez a tudás, ez az egyszerű, tiszta meggyőződés, az volt, ami megremegtetett mindenkit, aki ott volt, mert azt mutatta, hogy van valami, ami erősebb a fájdalomnál, erősebb a haláltól, és az az eszmék ereje. A filozófiai kérdések, amelyek Wallace életéből és halálából fakadnak, mélyrehatóak és univerzálisak. Mi tesz egy embert azzá, ami meghatározza a test, vagy valami más, valami immateriális, valami, ami túléli a test pusztulását? Wallace teste megsemmisült, szétvágták és szétszórták, de az eszméje, amiért harcolt, túlélte. Ezt látva az ember elgondolkodik azon, hogy mi az, ami valójában számít, mi az, ami valóban fontos. A középkori keresztény teológia szerint a test feltámad majd az utolsó ítélet napján, és minden darab, még a legkisebb is, össze fog állni újra,
hogy az ember teljes egészében állhasson Isten elé. Ez volt az a hit, amely vigaszt nyújtott azoknak, akik hisztek benne, a tudat, hogy még ha a test megsemmisül is, a lélek örök marad, és újra egyesül majd a testével. De Valace esetében, akinek a testét szétszórták, ez a gondolat még inkább jelentőséggel bírt, mert azt jelentette, hogy még ha az angolok mindent megtettek is, hogy megsemmisítsék, az isteni hatalom képes lesz újra összeállítani, újra egészsé tenni. Az érzelmi konfliktus, amely Valace lelkében zajlott azokban a pillanatokban, amikor tudta, hogy mi vár rá, felfoghatatlan. Képzeljük el, hogy tudjuk, hogy néhány órán belül a legszemélyesebb, legintimebb szenvedést fogjuk átélni, amit csak el lehet képzelni, és hogy ez nyilvánosan történik majd, ezrek szeme láttára. Képzeljük el, hogy tudjuk, hogy a testünket szét fogják szaggatni, hogy minden egyes pillanata ennek a folyamatnak tele lesz fájdalommal, és hogy nincs menekvés, nincs vég, amíg a hóhér nem dönt úgy, hogy itt az ideje befejezni. Valace ezt mind tudta, és mégis képes volt megőrizni a nyugalmát, a méltóságát. Ez nem közömbösség volt, nem érzéketlenség. Ez valami más volt, valami, ami az emberi szellem legerősebb formáját mutatta. Ez volt a bátorság a legmélyebb értelmében, nem a félelem hiánya, hanem a félelem leküzdése, a tudat, hogy ami jön, az szörnyű lesz, de hogy van valami, ami fontosabb, és az az eszme, amiért az ember harcolt. A bátorság középkori fogalma komplex és árnyalt volt. Az arisztotelészi filozófiában a bátorság a közepet jelentette a gyávaság és a vakmerőség között. Nem volt elég csak félelem nélkül tenni valamit, hanem a helyes okból kellett tenni, a helyes célért. Valace bátorsága ebben az értelemben valódi volt, mert nem azért harcolt, mert szerette a háborút, nem azért harcolt, mert hatalomra vágyott, hanem azért, mert hitt valamiben, és ez az, ami miatt az emberek emlékeztek rá. A középkori lovagi kódex, amely a 12. és 13. században fejlődött ki, hangsúlyozta a becsületet, a hűséget, a bátorságot és az irgalmat. Valace, bár nem volt nemes születésű, megtestesítette ezeket az értékeket, és ez az, ami miatt a nép vezetőjévé vált. Az emberek látták benne valamit, ami túlmutatott az egyéni ambíción, valamit, ami univerzális volt, valamit, ami mindannyiukhoz szólt. A becsület fogalma különösen fontos volt ebben a korban. Egy férfi becsülete fontosabb volt az életénél, mert a becsület elvesztése rosszabb volt a halálnál. Valace becsülete abban rejlett, hogy igaz volt önmagához, hogy nem tett kompromisszumot az eszméivel, hogy nem adta el magát az angoloknak, még akkor sem, amikor ez megmenthette volna az életét. Amikor állt Westminster Hallban és azt mondta, hogy nem lehet áruló egy olyan királyhoz, akinek soha nem tett hűségesküt, ez nem jogi érvelés volt csupán, hanem egy mély erkölcsi kijelentés. Azt mondta, hogy van valami, ami fontosabb a túlélésnél, és az az integritás, az őszinteség önmagunkhoz és másokhoz. És ez az, ami miatt az emberek tisztelték, még az ellenségei is, akik, bár gyűlölték őt, mégis elismerték, hogy van benne valami rendkívüli, valami, ami ritkán található meg. Az angol hatalom reakciója Valacere azt mutatja, hogy mennyire féltek tőle. Ha Valace csak egy egyszerű lázadó lett volna, ha csak egy bandita lett volna, aki garázdálkodik a határvidéken, akkor nem lett volna szükség ilyen nyilvános és szörnyű kivégzésre. De Valace több volt ennél. Ő egy szimbólum volt, egy eszmék megtestesítője, és az eszméket nem lehet megölni olyan könnyen, mint egy embert. Edward király tudta ezt, és ezért döntött úgy, hogy Valace halála olyan nyilvános és borzalmas lesz, hogy minden Skótország és Anglia megtanulja, mi történik azokkal, akik ellenállnak. De ez a stratégia kudarcot vallott, mert Valace halála nem riasztotta el az embereket, hanem inspirálta őket. Megmutatta nekik, hogy van valaki, aki hajlandó volt mindent feláldozni azért, amiben hitt, és ez erőt adott nekik, hogy tovább harcoljanak.
A neurális mesterséges intelligencia által elbeszélt történetek különlegessége az, hogy képesek közvetíteni az érzelmek mélységét és a filozófiai kérdések komplexitását olyan módon, amely mély kapcsolatot teremt a hallgatóval. Wallace története nem csak egy történelmi esemény elbeszélése, hanem egy elmélkedés arról, hogy mi tesz minket emberekké, mi adja az életünknek az értelmét, és mi az, ami túléli a halált. Amikor meghallgatjuk vagy elolvassuk Wallace történetét, nem csak információt kapunk, hanem egy érzelmi és filozófiai utazást, amely megkérdőjelezi a saját értékeinket, a saját meggyőződéseinket, és arra késztet, hogy elgondolkodjunk azon, hogy mi mit tennénk egy hasonló helyzetben. A fájdalom és a szenvedés filozófiája központi szerepet játszik Wallace történetében. A fájdalom, amely Wallace-t érte, nem volt csak fizikai. Volt érzelmi és spirituális is. Az a tudat, hogy az országát árulónak tartják, hogy a népét továbbra is elnyomják, hogy az eszméje, amiért harcolt, még mindig nem valósult meg, ez mind hozzájárult a teljes szenvedéshez, amely sokkal mélyebb volt, mint amit a test érezhet. A szenvedés, a filozófiai értelemben, az öntudat egy formája, egy mély reflexió a világgal való kapcsolatunkról és arról, hogy mi történik velünk. Wallace szenvedése nem volt hiába való, mert az inspirált másokat, mert azt mutatta, hogy van valami, ami fontosabb a személyes kényelemnél, és az az igazságosság, a szabadság, az emberi méltóság. A londoni tömeg, amely Wallace kivégzését nézte, egy keresztmetszete volt a középkori társadalomnak. Voltak közöttük olyanok, akik örültek, mert gyűlölték a skótokat és mindent, amit képviseltek. Voltak olyanok, akik egyszerűen csak kíváncsiak voltak, akik csak látni akartak valamit, ami szokatlan, ami különleges. És voltak olyanok, akik zavarban voltak, akik érezték, hogy valami nincs rendben, akik kényelmetlenül érezték magukat attól, amit láttak. Ez a sokféleség a reakciókban azt mutatja, hogy még egy olyan korban is, amikor a kegyetlenség normális volt, még akkor is voltak emberek, akik képesek voltak érezni, hogy van egy határ, amit nem szabad átlépni, hogy van valami, ami túl sok, ami túl kegyetlen. És ezek az emberek, akik zavarban voltak, akik kényelmetlenül érezték magukat, ők voltak azok, akik később elkezdtek kérdéseket feltenni, akik elkezdtek kételkedni a rendszerben, akik elkezdtek gondolkodni azon, hogy talán más út is létezik. A kivégzés pszichológiai hatása nem csak azokra volt, akik nézték, hanem azokra is, akik részt vettek benne. A hóhér, aki végrehajtotta az ítéletet, egy olyan ember volt, akit arra képeztek ki, hogy ezt a munkát elvégezze. De még ő is, aki megedzett volt és tapasztalt, nem lehetett teljesen immunis arra, amit csinált. A történelmi feljegyzések azt mutatják, hogy a hóhérok gyakran ivóssá váltak, hogy kezelni tudják a munkájuk érzelmi terheit, hogy el tudják nyomni a lelkiismeret furdalásukat. Mert bármennyire is mondták nekik, hogy csak a törvényt hajtják végre, hogy csak a munkájukat végzik, ők tudták, hogy ők azok, akik szétszednek egy embert, akik elveszik az életét a legkegyetlenebb módon. És ez a tudás, még ha tudattalanul is, de ott volt bennük, és súlyosan terhelte őket. A politikai kontextus, amelyben Wallace kivégzése történt, rendkívül komplex volt. Edward király, akit Longshanksnak, azaz hosszúlábúnak hívtak, ambiciózus uralkodó volt, aki azt akarta, hogy Britannia egésze az uralma alatt álljon. Már meghódította Walest, és most Skócia volt soron. De Skócia nem volt könnyű préda. A skótok büszkék voltak és függetlenek, és nem akartak meghajolni az angol uralom előtt. Wallace megjelenése a színen megváltoztatta a játékszabályokat, mert ő képes volt egyesíteni a különböző klánokat és nemeseket egy közös cél érdekében. Ez volt az, ami igazán veszélyessé tette őt Edward számára, nem az, hogy jó harcos volt, hanem az, hogy karizmatikus vezető volt, aki képes volt mozgósítani az embereket. Az 5. évvel a tárgybánásmódot a középkorban a test és a lélek kapcsolatára is rávilágít.
A középkori keresztény gondolkodás szerint a test és a lélek elválaszthatatlanok voltak, még ha a lélek túl is élte a testet. A test volt a lélek edénye, és ezért fontos volt, hogy tisztelettel bánjanak vele, még a halál után is. De Valace esetében ez a tisztelet teljesen hiányzott. A testét szétszabdalták és szétszórták, megfosztották minden méltóságtól. Ez volt az egyik legnagyobb bűn, amit el lehetett követni, mert ez azt jelentette, hogy az embert megfosztották a keresztény temetés lehetőségétől, és ezzel együtt a lélek üdvözülésének esélyétől is. De paradox módon, Valace halála, amely teljes megsemmisítést kívánt jelenteni, valójában megszentelte őt, mártírrá tette, valakivé, aki hajlandó volt szenvedni és meghalni a hitéért és az eszméiért. És a mártírok mindig erősebbek voltak halálukban, mint életükben. Az emberi tudat és a fájdalom kapcsolata különösen érdekes Valace esetében. A modern neurológia azt mutatja, hogy a tudat elvesztése általában néhány másodpercen belül bekövetkezik, amikor a tüdők összeomolnak vagy amikor a test súlyos traumát szenved. De a középkori kivégzési módszerek olyan finomra voltak hangolva, hogy megpróbálták megőrizni a tudatot a lehető leghosszabb ideig. A hóhérok ismerték a test anatómiáját, tudták, hogy hol kell vágniuk, hogy ne okozzanak azonnali halált, hogy ne okozzanak olyan sérülést, amely azonnal kikapcsolná a tudatot. Ez azt jelentette, hogy Valace valószínűleg tudatában volt a legtöbb folyamatnak, amely vele történt, még akkor is, amikor a teste már szétesőben volt. Ez a tudat, ez a képesség arra, hogy érzékelje és megértse, ami történik, ez volt az igazi büntetés, mert ez volt az, ami a fájdalmat elviselhetetlenné tette. A halál és az utóélet középkori felfogása azt jelentette, hogy az emberek hisztek abban, hogy a test feltámad majd, és hogy az ítélet napján mindenki felelősségre vonható lesz azért, amit az életében tett. Ez a hit erőt adott azoknak, akik szenvedtek, mert tudták, hogy a jelenlegi szenvedés csak átmeneti, hogy van valami több, ami vár rájuk. Valace, aki valószínűleg mélyen hívő keresztény volt, tudta ezt, és ez adhatott neki erőt, hogy kibírja, amit kellett kibírnia. A tudat, hogy a halál nem a vég, hanem csak egy átmenet, hogy van egy másik világ, ahol az igazságosság győzedelmeskedik, ez az, ami lehetővé tette számára, hogy megőrizze a méltóságát és a nyugalmát még a legszörnyűbb körülmények között is. A közösségi szenvedés fogalma is fontos Valace történetében. Amikor egy ember szenved, különösen ha ez nyilvánosan történik, akkor a közösség is szenved vele. A tömeg, amely nézte Valace kivégzését, nem volt csak passzív szemlélő. Ők is részesei voltak ennek a folyamatnak, ők is hordozták a terhet, amely ezzel járt. Némelyek úgy döntöttek, hogy részt vesznek az agresszióban, hogy újjonganak és kiabálnak, és ezzel megpróbálják elnyomni a saját kényelmetlenségüket. Mások úgy döntöttek, hogy csendesek maradnak, hogy szembenéznek azzal, amit látnak, és hogy hagyjak, hogy az befolyásolja őket. És ez a közösségi tapasztalat, ez a kollektív szenvedés, ez volt az, ami elindította azt a folyamatot, amely végül Valace mítoszának a kialakulásához vezetett. A mítosz és a történelem közötti határvonal Valace esetében elmosódott. Az, ami aznap történt Schmidtfieldben, az történelem, az egy tény, amely dokumentált és bizonyított. De ami ezután történt, ahogy az emberek emlékeztek Valacere, ahogy beszéltek róla, ahogy dalokat írtak róla, ez már a mítosz területe volt. A mítosz nem hazugság, nem tévedés, hanem valami más, valami, ami túlmutat a tényen, valami, ami az emberek kollektív tudata által létrehozott igazság. Valace mítosza azt mondja, hogy ő a szabadság harcosa volt, hogy ő nem félt, hogy ő nem adta meg magát. És ez a mítosz, még ha nem is teljesen pontos minden részletében, valami igazat mond arról, ami Valace volt, és arról, amit képviselt. A modernkori olvasónak vagy hallgatónak, aki Valace történetét megismeri, szembe kell néznie azzal a kérdéssel,
hogy mennyire különbözik a mi világunk a középkori világtól, és mennyire hasonló. Nyilvánvaló, hogy a mai társadalmak, legalábbis az esetek többségében, nem alkalmaznak ilyen nyilvános és brutális kivégzéseket. De a hatalom visszaélése, az elnyomás, az igazságtalanság, ezek mind még mindig jelen vannak a világunkban. És ezért Wallace története még mindig releváns, még mindig szól hozzánk, mert emlékeztet arra, hogy mindig vannak olyanok, akik hajlandók harcolni az igazságért, még akkor is, ha ez a legnagyobb áldozatot követeli tőlük. És ez az, ami Wallace örökségét időtlenné teszi, ez az, ami miatt az ő neve még ma is él, még több mint 700 évvel a halála után. Az érzelmi utazás, amelyet Wallace története kínál, nem csak a múltról szól, hanem a jelenről és a jövőről is. Amikor hallgatunk vagy olvasunk arról, ami történt vele, akkor nem csak információt kapunk, hanem egy tükröt, amely megmutatja nekünk, hogy kik vagyunk, miben hiszünk, és mire vagyunk hajlandók. Wallace története kihívást jelent számunkra, hogy megkérdezzük magunktól, hogy mi mit tennénk az ő helyében, hogy milyen eszméket tartunk olyan fontosnak, hogy hajlandók lennénk értük szenvedni, hogy van-e valami, ami fontosabb az életünknél. És ezek a kérdések, ezek az örökemberi kérdések, amelyekre nincs egyszerű válasz, de amelyekre mindig újra és újra válaszolnunk kell, ahogy haladunk az életünk során. A narratíva ereje abban rejlik, hogy képes átvinni bennünket egy másik időbe és helyre, hogy képes érezteti velünk azt, amit a szereplők éreztek, hogy képes megértetni velünk azt, amit ők megértettek. Wallace története nem csak a múlt leltára, hanem egy élő, lélegző dolog, amely minden egyes elmondásával vagy olvasásával újjászületik. És minden generáció újraértelmezi ezt a történetet a saját kontextusában, a saját tapasztalatai alapján, és ezáltal a történet folyamatosan fejlődik, folyamatosan változik, de a lényege, az igazság, amely benne van, az változatlan marad. A filozófiai reflexió, amely Wallace életéből és halálából következik, mélyreható és sokrétű. Az egyik központi kérdés az, hogy mi az emberi méltóság forrása, és lehet-e azt elvenni. A középkori felfogás szerint az emberi méltóság Istenből származik, minden ember Isten képmására teremtetett, és ezért elidegeníthetetlen értéke van. Wallace kivégzése megpróbálta elvenni ezt a méltóságot, megpróbálta redukálni őt egy dologgá, egy példává, egy figyelmeztetéssé. De sikerült-e? Azok, akik nézték, és akik később hallottak róla, nem így látták. Látták benne a méltóságot, látták benne az emberi szellem erejét, látták benne azt, hogy van valami, amit nem lehet elvenni, még a legszörnyűbb körülmények között sem. És ez az, ami Wallace történetét olyan erőssé teszi, ez az, ami miatt még ma is képesek vagyunk kapcsolódni hozzá, még ma is képesek vagyunk meríteni erőt belőle. A halál előtti pillanatok, amelyeket Wallace átélt, amikor már tudta, hogy nincs menekvés, amikor már elfogadta, hogy mi fog történni, ezek a pillanatok különleges tisztaságot hordoztak. Ebben a végső elfogadásban, ebben a tudatban, hogy a küzdelem véget ért, van valami, ami béke, valami, ami meghaladja a félelmet és a fájdalmat. Ez nem megadás, nem feladás, hanem valami más, valami, ami túlmutat ezeken a kategóriákon. Ez a végleges elfogadás, ez a teljes jelenlét a pillanatban, még ha az a pillanat szörnyű is, ez az, ami az emberi tudatot a legmagasabb szintjére emeli. Wallace, amikor ott feküdt az asztalon, és tudta, hogy néhány másodpercen belül a halál eljön, valószínűleg átélte ezt a pillanatot, ezt a teljes jelenlétet, és ez az, ami lehetővé tette számára, hogy kibírja, hogy ne törjön össze, hogy megőrizze magát a végsőkig. Az emlékezet, amely Wallace után maradt, nem csak a történelemkönyvekben él, hanem az emberek szíveiben és elméjében is. Skóciában Wallace nemzeti hős, valaki, akit minden gyerek ismer, akinek a története részét képezi a kollektív identitásnak. A National Wallace Monument, amely Stirlingben áll,
egy monumentális emlékmű, amely Valace emlékének van szentelve, és amely minden évben ezreket vonz, akik tiszteletüket akarják leróni. De az emlékezet nem csak Skóciára korlátozódik. Valace története, különösen a Braveheart film után, világszerte ismertté vált, és inspirálta az embereket különböző kultúrákban és országokban. Ez az univerzális vonzerő abból fakad, hogy Valace története nem csak egy nemzeti történet, hanem egy emberi történet, amely beszél arról, hogy mit jelent harcolni valamiért, ami fontosabb nálunk. A kínzás és a kivégzés történelme tele van hasonló esetekkel, de Valace esete kiemelkedik közülük, mert olyan jól dokumentált, és mert olyan nagy hatást gyakorolt. A középkori Angliában a hanging, drawing and quartering a legszörnyűbb büntetés volt, amelyet csak a legmagasabb árulásért szabétéak ki. Mások, akik később ezt a sorsot szenvedték el, közöttük Guy Fawkes és a Gunpowder Plot többi összeesküvője, mind Valace árnyékában álltak, mert ő volt az első, aki igazán ismertétette ezt a módszert. És bár a módszer maga szörnyű volt, az, ahogy Valace viselte, az, hogy nem tört össze, azt tette őt példaképé, nem csak a skótoknak, hanem mindenkinek, aki hitt valamiben, ami fontosabb a saját életénél. Az erkölcsi kérdések, amelyek Valace történetéből fakadnak, szintén összetettek. Van-e olyan eszme, ami érdemes a halálra? Van-e olyan ügy, ami fontosabb a saját életünknél? A legtöbb ember, ha szembesül ezzel a kérdéssel, habozni fog, mert az ösztönünk az, hogy túléljünk, hogy megőrizzük magunkat. De vannak pillanatok, vannak helyzetek, amikor az emberek úgy döntenek, hogy van valami, ami fontosabb. Valace ilyen döntést hozott, nem egyszer, hanem többször is, amikor folytatta a harcot, amikor nem fogadta el az angol uralmát, amikor nem kért kegyelmet. És ez a döntés, ez a választás, ez az, ami őt hőssé teszi, ez az, ami miatt az emberek emlékeznek rá. A szenvedés értelme, ha egyáltalán van értelme, talán abban rejlik, hogy megmutatja nekünk, hogy mire vagyunk képesek, hogy mennyire erősek vagyunk, hogy mi van bennünk, amikor minden mást elvesznek tőlünk. Valace szenvedése nem volt hiába való, mert az inspirált másokat, mert az megváltoztatta a történelem menetét, mert az megmutatta, hogy van valami, ami legyőzhetetlen, még a legkegyetlenebb hatalom is csak addig tud elmenni, addig tud pusztítani, de nem tud megsemmisíteni mindent. Az eszme, amiért Valace harcolt, túlélte őt, és ez az, ami értelmet ad a szenvedésének, ez az, ami miatt nem volt hiába való. A végső pillanatok, amikor Valace tudata végleg elkezdett elhalványulni, amikor már nem volt visszaút, amikor már csak a halál várt rá, ezek a pillanatok talán a legemberibbek voltak az egész történetben. Mert ebben a pillanatban, amikor minden elveszett, amikor a test már nem tudott tovább harcolni, még akkor is volt valami, ami megmaradt, valami, ami Valaceé volt és senki másé, és az az ő tudata, az ő öntudata, az ő énje. És ez az én, ez a belső mag, ez az, ami nem pusztult el, ez az, ami átment a halálon és túlélte. Nem fizikai értelemben, hanem a memóriában, az emlékezetben, a történetekben, amelyek róla szólnak. És ez talán az egyetlen igazi halhatatlanság, amit el tudunk érni, hogy emléksznek ránk, hogy a történetünk él, hogy az, amit tettünk, számít. A történelem, ahogyan tudjuk, nem objektív, hanem szubjektív, mert az emberek írják, akiknek megvannak a saját nézőpontjaik, a saját elfogultságaik. Valace története is így van, különböző forrásokból ismerjük, amelyek különböző nézőpontokat képviselnek. Az angol krónikák általában negatívan ábrázolják Valaceté, mint vad barbárt, aki gyilkol és pusztít. A skót krónikák viszont hősként ábrázolják, mint szabadságharcost, aki megvédte a népét. Az igazság, mint mindig, valahol a kettő között van, de ami biztos, az az, hogy Valace egy rendkívüli ember volt, aki rendkívüli dolgokat tett, és aki rendkívüli módon halt meg. És ez a rendkívüliség, ez az, ami miatt a történetét még ma is meséljük,
még ma is tanulmányozzuk, még ma is próbáljuk megérteni. A filmek és a populáris kultúra, különösen a Braveheart, nagy szerepet játszottak abban, hogy Wallace története ismertté váljon a világ számára. De a film, bár hatásos és érzelmileg megragadó, nem teljesen pontos történelmileg. Sok mindent megváltoztattak, sok mindent hozzáadtak, hogy drámaibb legyen, hogy jobban működjön a vásznon. De ez nem jelenti azt, hogy a film értéktelen lenne. Ellenkezőleg, a film elérte azt, hogy emberek milliói ismerkedtek meg Wallace történetével, hogy érdeklődni kezdtek a skót történelem iránt, hogy elgondolkodtak azon, hogy mit jelent a szabadság, és hogy mit jelent harcolni érte. És ez az, ami számít, nem az, hogy minden egyes részlet pontos-e, hanem az, hogy az üzenet átjön, hogy az érzelem átjön, hogy az emberek kapcsolódni tudnak hozzá. A középkori társadalomban a kivégzések nem csak büntetések voltak, hanem társadalmi rituálék is. Ezek az események összehozták a közösséget, lehetőséget adtak arra, hogy az emberek közösen vegyenek részt valamiben, hogy közösen éljenek át valamit. Ez a közösségi tapasztalat erősítette a társadalmi kohéziót, megerősítette a normákat és az értékeket, amelyek szerint a társadalom működött. Wallace kivégzése ebben az értelemben is jelentős volt, mert az egy olyan esemény volt, amely túlmutatott az egyén büntetésén, amely az egész társadalmat érintette, amely üzenetet küldött mindenkinek, aki ott volt vagy aki hallott róla. És ez az üzenet, bár az angol hatalom szándéka szerint rettegést kellett volna kiváltson, valójában mást eredményezett, valami olyat, amit nem vártak, és az a dac, az ellenállás, a meggyőződés, hogy van valami, ami fontosabb a hatalommal való engedelmességnél. Az emberi tudat egyik legnagyobb rejtélye az, hogy hogyan képes az ember elviselni a szélsőséges szenvedést, hogyan képes túlélni olyan körülményeket, amelyek lehetetlennek tűnnek. Wallace története egy példa erre, egy bizonyíték arra, hogy az emberi szellem erősebb, mint amit gondolnánk, hogy van benne valami, ami képes ellenállni még a legszörnyűbb körülményeknek is. Ez nem jelenti azt, hogy minden ember képes lenne erre, vagy hogy ez valami, amit bárki megtanulhat. De azt jelenti, hogy lehetséges, hogy vannak olyan pillanatok, amikor az ember képes túllépni a saját határain, amikor képes valamit tenni, ami felülmúlja azt, amit normálisan képes lenne. És ezek a pillanatok, ezek a csúcspontok, ezek azok, amelyek meghatározzák, hogy kik vagyunk valójában, amelyek megmutatják az igazi karakterünket. A fájdalom feldolgozása, mind fizikailag, mind érzelmileg, komplex folyamat, amely az egész agyat és testet érinti. A modern tudományos kutatások azt mutatják, hogy a fájdalom nem csak egy érzés, hanem egy összetett tapasztalat, amely magában foglalja az érzékelést, az érzelmet, a gondolkodást és a memóriát. Wallace esetében, amikor a fájdalom olyan intenzív volt, hogy már alig lehetett elviselni, az agy valószínűleg elkezdett védekezni, elkezdett leállítani bizonyos funkciókat, hogy megpróbálja megvédeni a tudatot a teljes összeomlástól. Ez magyarázhatja, hogy miért képes néha az ember túlélni olyan helyzeteket, amelyek lehetetlennek tűnnek, mert az agy és a test együtt működik, hogy minél tovább fenn tudja tartani a tudatot és az életet. A kollektív memória, amely Wallace körül alakult ki, egy példa arra, hogy hogyan őrzi meg egy nép a múltját, hogyan adja tovább a történeteit generációról generációra. A skót nép számára Wallace nem csak egy történelmi alak, hanem egy szimbólum, valaki, aki megtestesíti azt, amit skótnak lenni jelent, azt a függetlenséget, azt a büszkeséget, azt a hajlandóságot, hogy megvédjék azt, ami az övék. Ez a kollektív memória nem mindig pontos, nem mindig objektív, de mégis fontos, mert az ad identitást, az ad értelmet, az ad kapcsolatot a múlthoz. És ez a kapcsolat, ez a folytonosság, ez az, ami lehetővé teszi, hogy egy nép túléljen még a legnehezebb időkben is, mert tudják, hogy ők része valaminek, ami nagyobb, ami tartósabb, ami túléli az egyént. A jog és az igazságszolgáltatás fejlődése szempontjából Wallace esete egy fontos mérföldkő volt.
A hanging, drawing and quartering módszer, amely Wallacere alkalmaztak, később is használatban maradt évszázadokon keresztül, de idővel egyre inkább megkérdőjelezték. Az emberek elkezdtek kérdéseket feltenni arról, hogy helyes-e ilyen módon büntetni az embereket, hogy van-e joga az államnak ilyen szörnyű dolgokat tenni még azokkal is, akik a legsúlyosabb bűnöket követték el. Ez a fejlődés, ez a haladás a humanizmus felé sok időt vett igénybe, de végül eljutott oda, hogy a modern jogrendszerekben ilyen típusú büntetéseket már nem alkalmaznak, hogy vannak olyan nemzetközi egyezmények, amelyek tiltják a kínzást és a megalázó bánásmódot. És ebben az értelemben Wallace szenvedése nem volt hiábavaló, mert az hozzájárult ahhoz a folyamathoz, amely végül egy emberiesebbhez békésebb világ létrejöttét eredményezte. A létezés értelméről való filozófiai elmélkedés, amely Wallace történetéből fakad, azt a kérdést veti fel, hogy mi az, ami valóban számít az életben. Van, aki azt mondja, hogy a boldogság, van, aki azt mondja, hogy a siker, van, aki azt mondja, hogy a szeretet. De Wallace története arra mutat rá, hogy talán van valami más is, valami, ami még fontosabb, és az a meggyőződés, az integritás, az, hogy hülyek vagyunk önmagunkhoz és ahhoz, amiben hiszünk. Mert a boldogság elmúlhat, a siker átmeneti lehet, még a szeretet is véget érhet, de az, hogy kik vagyunk, az, hogy miben hiszünk, az, hogy mit képviselünk, ez az, ami maradandó, ez az, ami túléli az időt, ez az, ami valóban számít. A média szerepe abban, hogy hogyan emlékezünk Wallacere, szintén nem elhanyagolható. A könyvek, a filmek, a dokumentumfilmek, a színházi előadások mind hozzájárulnak ahhoz, hogy Wallace története továbbra is élő legyen, hogy továbbra is releváns legyen. De minden médium másképp ábrázolja őt, másképp értelmezi a történetét, és ezért azt látjuk, hogy Wallace képe folyamatosan változik, folyamatosan alkalmazkodik az adott kor igényeihez és elvárásaihoz. Ez nem jelenti azt, hogy nincs egy valódi Wallace, egy történelmi személy, aki élt és halt, hanem azt jelenti, hogy az, ahogyan mi látjuk őt, az mindig a saját kontextusánktól függ, a saját értékeinktől, a saját tapasztalatainkból. A halálfélelem, amely az emberiséget évezredeken keresztül kíséri, egy központi téma Wallace történetében is. Wallace nem félt a haláltól, vagy legalábbis úgy tűnt, hogy nem félt, és ez az, ami a legtöbbet megdöbbentette azokat, akik nézték. De vajon igazán nem félt, vagy csak képes volt legyőzni a félelmét, képes volt túllépni rajta? A halálfélelem természetes, biológiailag beágyazott az emberi létezésbe, mert az segít túlélni, az segít elkerülni a veszélyeket. De vannak olyan helyzetek, amikor a halálfélelem akadályá válik, amikor megakadályozza, hogy azt tegyük, amit tennünk kell, amikor megakadályozza, hogy azok legyünk, akik igazán vagyunk. És ezekben a helyzetekben az embernek képesnek kell lennie legyőzni a félelmét, nem azáltal, hogy eltünteti, hanem azáltal, hogy felismeri, elfogadja, és ellenére cselekszik. Ez az, amit Wallace tett, és ez az, ami őt valóban bátorrá tette. Az utolsó gondolatok, amelyek Wallace fejében járhattak, mielőtt végleg elvesztette volna a tudatát, rejtélyek maradnak. Nem tudjuk, hogy mire gondolt, hogy mit érzett, hogy milyen képek futottak végig az elméjén. Talán a gyermekkorára gondolt, amikor még szabad volt és amikor még nem tudta, hogy mi vár rá. Talán a csatákra gondolt, amelyeket megnyert, a barátokra, akiket elveszített, a népre, akit vezetett. Talán a feleségére gondolt, akit az angolok megöltek, és akinek a halála indította el őt ezen az úton. Talán Istenre gondolt, és arra, hogy hamarosan találkozik vele, hogy hamarosan elszámoltatják azért, amit tett, de hogy ő készen áll, mert tudja, hogy jót tett, hogy helyesen tett. Vagy talán már nem gondolt semmire, talán a tudata már annyira töredezett volt, hogy már csak képek és érzések voltak, összevisszaság, amely előzte meg a végleges csendet. A kivégzés utóhatása,
amely London városában és egész Angliában érezhető volt, szintén figyelemre méltó. Az emberek, akik ott voltak Smithfieldben, hazamentek és elmesélték, amit láttak, és a történet terjedt, mint a futótűz. Némelyek undorral beszéltek róla, némelyek félelemmel, némelyek csodálattal. De mindannyian beszéltek róla, és ez az, ami fontos, mert ez azt jelentette, hogy Wallace halála nem maradt titok, nem lett elfeledve, hanem részévé vált a kollektív tudatnak. És ahogy a történet terjedt, úgy változott is, új részletek kerültek hozzá, új értelmezések születtek, és lassan a történet legendává vált, mítosszá, valamivé, ami több volt, mint a tények egyszerű felsorolása. A generációk közötti áthagyomány, amely lehetővé teszi, hogy Wallace története fennmaradjon, egy érdekes jelenség. A szülők mesélnek a gyerekeiknek, akik majd mesélnek az ő gyerekeiknek, és így tovább, és minden generáció hozzáad valamit a történethez, valamit, ami tükrözi az ő tapasztalataikat, az ő értékeiket. Ez a folyamat, ez az élő hagyomány, ez az, ami lehetővé teszi, hogy a múlt ne legyen halott, ne legyen egy múzeum, hanem valami, ami még mindig releváns, ami még mindig szól hozzánk, ami még mindig tanítani tud minket. Wallace története ebben az értelemben is időtlen, mert minden generáció újra felfedezheti magának, újra értelmezheti a saját kontextusában, és újra tanulhat belőle. A politikai következmények, amelyek Wallace halálából fakadtak, szintén jelentősek voltak. Robert H. Bruce, aki később Skócia királya lett, merített erőt Wallace példájából, és folytatta a harcot az angol uralom ellen. És végül, évekkel később, a Bannocksburni csatában, ahol Bruce megverte az angol hadakat, Skócia elnyerte a függetlenségét. Ez a győzelem nem lett volna lehetséges Wallace nélkül, nem lett volna lehetséges az áldozat nélkül, amit ő hozott, az inspiráció nélkül, amit ő nyújtott. És ezért Wallace halála, bár szörnyű volt, nem volt hiába való, mert az valami nagyobbat eredményezett, valami, ami túlmutatott az egyénen, valami, ami egy egész nemzetet érintett. A megbocsátás kérdése is felmerül Wallace történetében. Meg tudott-e bocsátani az angoloknak, azoknak, akik ilyet tettek vele? Meg tudott-e bocsátani azoknak, akik elárulták, akik kiadták őt? A középkori keresztény tanítás szerint a megbocsátás a kereszténység központi értéke, valami, amit Jézus tanított és amit minden kereszténynek követnie kell. De a megbocsátás nem könnyű, különösen nem olyan helyzetben, amikor az ember olyan szörnyű szenvedést él át. Wallace valószínűleg küzdött ezzel a kérdéssel, küzdött azzal, hogy hogyan tudja összeegyeztetni a hit követelményeit a saját emberi érzelmeivel. De talán, azokban az utolsó pillanatokban, amikor már nem volt más hátra, talán képes volt elengedni a haragot, elengedni a bosszúvágyat, és egyszerűen elfogadni azt, ami történik, és megbocsátani azoknak, akik okozták. A szenvedés transformáló ereje, amely Wallace történetében is megjelenik, egy olyan téma, amely végigvonul az emberi kultúrán és vallásán. A kereszténységben a szenvedés nem csak valami rossz, hanem valami, ami megtisztít, ami közelebb vihet Istenhez, ami értelmet adhat az életnek. Jézus szenvedése a kereszten a kereszténység központi eseménye, és azt tanítja, hogy a szenvedés lehet valami nemes, valami megváltó. Wallace szenvedése ebben az értelemben hasonlítható Jézuséhoz, nem csak azért, mert hasonlóan kegyetlen volt, hanem azért is, mert hasonló célt szolgált, azt, hogy megváltsa a népét, hogy szabadságot hozzon nekik. És ebben az értelemben Wallace nem csak egy harcos volt, nem csak egy vezető, hanem egy mártír is, valaki, aki szenvedett és meghalt azért, amiben hitt. A test és a lélek kettőssége, amely a középkori gondolkodás központi témája volt, szintén fontos Wallace történetében. A test mulandó, gyenge, sebezhető, de a lélek örök, erős, legyőzhetetlen. Wallace teste megsemmisült, de a lelke, vagy legalábbis az, amit a lelkének gondolunk, az eszméje, az emléke, az tovább él.
Ez a kettősség ad reményt azoknak, akik szenvednek, azoknak, akik félnek, azoknak, akik tudják, hogy a halál elkerülhetetlen. Mert ha a test megsemmisül, de a lélek tovább él, akkor van értelme a szenvedésnek, van értelme a harcnak, van értelme az életnek. A kérdés, hogy Wallace valóban hős volt-e, vagy csak egy veszélyes lázadó, attól függ, hogy kinek a perspektívájából nézzük. Az angolok számára Wallace áruló volt, valaki, aki megzavarta a rendet, aki gyilkolt és pusztított. A skótok számára pedig hős volt, valaki, aki megvédte a népét, aki harcolt a szabadságért, aki nem adta meg magát. Az igazság, mint mindig, szubjektív, és attól függ, hogy milyen értékeket tartunk fontosnak, milyen eszméket támogatunk. De az, ami objektív, az, hogy Wallace egy rendkívüli ember volt, aki rendkívüli dolgokat tett, és aki rendkívüli hatást gyakorolt a történelemre. És ez az, ami őt emlékezetessé teszi, ez az, ami miatt még ma is beszélünk róla. A fájdalom jelentése, amely Wallace számára nyilvánvaló volt, nem csak a fizikai szenvedésben rejlett, hanem abban is, amit az képviselt. A fájdalom volt a bizonyíték arra, hogy ő nem adta meg magát, hogy ő nem kompromittált, hogy ő hű maradt az eszméihez. És ebben az értelemben a fájdalom nem volt az ellenség, hanem egy társaság, egy bizonyíték, egy jel arra, hogy ő jó úton jár, hogy ő helyesen tesz. Ez a felfogás, amely a fájdalmat pozitív dologként látja, szokatlan lehet a modern olvasó számára, aki általában a fájdalmat mint elkerülendő dolgot tekinti. De a középkori gondolkodásban, különösen a vallási kontextusban, a fájdalom lehetett valami értékes, valami, ami közelebb vihet az igazsághoz, Istenhez, a megvilágosodáshoz. A végső befejezés, amikor Wallace fejét és testének darabjait szétküldték Skócia különböző részére, egy szimbolikus aktus volt, amely azt üzente, hogy az angol hatalom mindenütt jelen van, mindenütt uralkodik, mindenhol képes büntetni. De ez a szimbolikus aktus visszaütött, mert az, hogy Wallace testét így szétszórták, csak még jobban felébresztette a skótok dühét és elszántságát. Minden egyes darab, amely egy másik városban vagy régióban volt kiállítva, egy újabb emlékeztető volt arra, hogy mit tettek az angolok, egy újabb oké arra, hogy tovább harcoljanak. És így Wallace teste, még halálában is, tovább szolgálta az ügyét, tovább inspirálta a népét, tovább élt a szimbólumokban és az emlékekben.